Hello, bello! Itt vagyok újra a színen Janikával. Say Janika, hi! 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 Kihajóztunk ma 11 körül, és nem titkolt szándékkal Amsterdamba indulunk. Próbálunk kijutni Stavangerbe, még itt vagyunk a fjordok között. Jó szelünk van, kihajót és irány dél. Jelentkezzen. Somewhere over the rainbow, bluebirds fly. Ha! Itt egy szivárvány. Lassan véget ér a napunk. Hogy tettük el a új napra virrattunk. Tegnap úgy döntöttünk, hogy kikötünk, mert nem volt jó szelünk. És igazából nem haladtuk sokat, így 30-40 kilométer, de így este nem lett volna olyan biztonságos a haladás, mert hajóútvonalon mentünk, és így nem volt szelünk, nagy hullámok voltak. Ez történt tegnap, ma meg fölkeltünk, süt a nap, kicsit azért furcsa az idő. Kész a reggeli, mindenki friss és rajtra kész, szóval majd új kalandok jönnek. Reggeli, ebéd, wow. Ez első éjszakai vitorlázásunk most következik. Hát szóval jövünk. Községváltás. Egy jó kemény éjszaka után vagyunk túl. Torlával haladok. Mindjárt felrakom, már szél is. Kicsit alább hagyott most. Az éjszaka tengeren. Gyönyörű strand. Mandal. Milyen leszedjük a vitorlát. Hajóztunk, irány Dánia vagy Amsterdam, attól függ milyen lesz az idő. Elhagyjuk Mandalt, kicsit hullámos a víz, még motorozunk kifele, és megvártuk a vihart, most meg már szelünk sincsen, úgyhogy motorozhatunk egy darabig, még megjön a szél, de reméljük, hogy jó szelünk lesz, és biztonságba odaérünk, jelentkezem. Ocean sailing.
Innen indultunk tegnap délután, Mandalból. De megtettünk már majdnem 200 kilométert, és még egy ilyen jó 480 van hátra, egészen Amsterdamig ide igyekszünk. És nehéz így mutatgatni a táblát. Amsterdam 482, egy két teljes nap körülbelül. Jó sebességünk van, 10 km per óra, 5-6 csomó, 11 km per óra, néha. Az autopilótán kicsit beázott, meg amúgy is már megviselte ez a hátszelezés. Kis csaj sokáig bőgette, és így... Hey. Megfáradt egy kicsit, szárad az űrruhám. Este kapta az ívet, rendesen potyogtak innen a cuccok. Harmadik napja az óceánon, két éjszakát már bekkeltünk. Nincs szelünk most, úgyhogy motoroznunk kell. Hullámok is kisebbek, jóval szinte nincsenek. Azért a hajó ide-oda himbálózik. Kicsit unalmas már a túra. Az autópilóta is felmondta a szolgálatot, bemondta az unalmasat, nem működik, beázott tegnap, tegnap előtt este. Tegnap a vitorlák is kicsit megszakadtak, valami beleakadhatott a jib, és kiszakadt, a duct tape-pel foltoztam össze, szerencsére ez a legerősebb részén szakadt el, úgyhogy nem volt teljesen reménytelen a helyzet. Peace and love! Szövedik a mosogatás a dekken. Napra virrattunk megint, hátszelezünk a Riffelt fővitorlával, és hát azért most már eléggé megnőtt a forgalom itt Amsterdam fele, és talán lassan a bűvös 150-en belül jövünk. Cheers! Táron! Yeah! Egy napja, itt hájkolódunk tengeren, szuper idő van, jó 700 kilométert jöttünk délre, pontosabban 6 napja indultunk el pénteken, de 4 napja megállás nélkül utazunk, és megpillantunk a száraz föld. Ott van a föld a távolban, az már Hollandia. Még egy jó, hát egy 80 km Amsterdamig. Süt a nap és lehet napozni. Gyönyörű idő van. Pillangóval szállunk, követjük az előttünk lévő vitorlást. Talán beérjük. Közben halászva. Pillangók. Egy lannapocska. Talán van 40 km vissza az amsterdami csatornáig, onnan meg még 30 motorozva, de azt szerintem már csak holnap lesz napi renden. Gyönyörű reggel, Amsterdam város előtt, 30 km vagyunk, tegnap sikerült, elérkeztünk a gátakhoz. Megyünk be a városba. Épp gátolunk keresztül az amsterdami gátokon. Mögöttünk zárva, megy le a víz alattunk. Tartjuk a köteleket.
hajót szűkön a szoroshoz. Muris. Kicsit durva ez a hajóforgalom itt Amsterdam csatornájában. Leszorítanak minket a konkrétan a nádasba. Csávó most előzött le. De úgy, hogy dudált. Hátulról jött. És itt vannak a hullámok, amik megemelik a motort. És olyan szép. Kiemelik a vízből. Vadászik a lompos róka. Volt az első rendőr kontroll. Kérdezték, hogy miért nincs zászlónk. Levettük a norvég zászlót. Holland még nincs fönt. Kérték a papírokat, amik már vannak. Valahogy sikerült papírokat szerezni a hajóra. És a nevet is kérték, hogy miért nincs rajta név. Azt is eszközölnünk kell előbb-utóbb. De minden fajn. Elengedtek, jó fejek voltak. Kicsit megnézték a hajót, ellenőrizték. Nem cipelünk a cuccokat. Ennyi. Mindjárt beérünk a kikötőt. Sörgyár. Tradicionális. Megy a haditengerészet. Parti őrség hajója. Kik ellenőrizték. Bum! Tarúzzák a homokat! Ez a city kép most így külterületről befele haladva. Amsterdami városkép kezdődik. Very interesting. Brümmög a motor. Mindjárt itt vagyunk a kikötőbe. Amsterdam City. Leparkoltuk a hajót. És bevegyünk, lecsekkoljuk a fizetendő dolgokat. Itt áll a kis hajó. Túlélte az első nagyobb utat. Lezárom ezt a videót. Egy 4-5 napig még itt leszünk a városba. Valószínű. Teszünk, veszünk. És meg sörözgetünk. Where are you? Cheers! Cheers! For the trip! Az útra, amit megtettünk. Körülbelül 800 km van mögöttünk. Boom! Lájkoljátok! Sziasztok! Ha ha!